Sziasztok! Indul a vasárnap reggel, készülünk a jövő hétre. Húsleves lesz, gyerekeknek kenyér az iskolába, desszertet készítek, lesz majd kirántott hús, velővel kirántva, lesz majd csirkemáj, illetve májkrém, és a desszert pedig jégkrém lesz. Megérkezett a segítség. Nimrod, mit fogunk csinálni? Krémet. Milyen krémet? Nem kenyeret? Kenyeret is hozzá. Meg mit még? Sok mindent, ugye? Mondd, hogy igen. Igen. Nimrod. Próbálom. Tudom. És már sül is a túrókenyér. És elkészült a vaníliás és egy pici csokis jégkrém. Ledarálom a húst a fasírthoz, mivel hogy csak marha húst vettem darálva, így ezt itthon kell elkészíteni. Itt a darált hús, és itt a kirántani való hús. Kenyér összevágva, mehet a hűtőbe. Kréni. Hát lesz egy kevés fasírt, 4 kg húsból. Egy részét le fogom fagyasztani, egy részét pedig ezen a héten megesszük. Mindjárt készül a panír, a maradékból pedig palacsinta lesz a gyerekek nagy örömére, de valószínűleg azt csak holnap fogom megsütni már. Addig megy majd a hűtőbe. Hogy mennyiséget mondjak, 750 millig van körülbelül agyvelővel, felette pedig 10 tojás van. 2 edényben fogom sütni, egyikben a kirántott húst, a másikban pedig a fasírtot. A fasírt már hamarosan sül is, nem szoktam megvárni, forró legyen a zsír, hanem hamarabb beleteszem, és akkor tudok haladni a dolgommal. A húst sózom, borsozom, majd pedig kirántom. Megforgatjuk, kicsit lecsorgatjuk, és mehet is a zsírba. Ezt pedig félretettem holnapra palacsintának. Bravo! Bravo! Közben összevágtam a májat a májkrémnek. Kata, mit csinálsz? Forgatod a fasírtokat? Igen. És már az utolsó fasírtok sülnek. Kirántott hús is nem sokára kész. Itt a végeredmény, és még ennyi van. Kész az ebéd. És most még megsütöm a májat. És jöhet a májkrém. Megsütöttem a májat, betettem a turmixba, tettem hozzá sót, borsot és vizet, valamint zsírt. Nem túl szép, de ilyen. Elkészült a májkrém, még meleg. Megvárom, hogy kicsit hűljön, majd beteszem a hűtőbe. A gyerekek nagyon szeretik ezzel kenni a
kenyeret, amit ugye az előbb sütöttünk, és tesznek rá kolbászt vagy szalonnát még, és sajtot, és azt viszik reggelire az iskolába. Most pedig jöhet egy jó takarítás. Nem. Holnap még tepertőt sütök, szóval majd csak azután nem éri meg előtte takarítani. Higgyétek el!